meglocsoltam mindent, utánfutó, tartály, visszament a helyére. Hát jócskán benne vagyunk már a délutánba, de ez így sikerült, mint mondtam, ez nem egy pörgős dolog. Szépen az összes tálca át van itatva, úgy, ahogy kell. Most már csak egyetlen egy dolguk van ezeknek a fáknak, mégpedig az, hogy az összes tápanyagot kiszedjék belőle, és fejlődjenek. Tehát itt látjátok, nagyon szép erőteljesen indulnak el. Hát, fagy nem kéne rá. Tavaly jó volt, tavaly előtt viszont friss hajtások elfagytak valamikor április végén, május elején. Nézzétek meg, innentől van ugye a tavalyi hajtás, és itt van, nagyon szépen jön. Na hajrá!